Szevasztok! Széltoló vagyok a LootMastaZ-tól, ez pedig ismételten a Strategic Mind Fight for Freedom. A mai videó ismételten egy stratégiai fázis, amiben folytatni fogjuk Ukrajna és Belarusszia elfoglalására a fölkészülést. Nagy változás, nem hiszem, hogy történik, nézzük, hogy mit mondanak szakikáink. Kyiv stands on the river Dnieper, wide and deep. Our main prospect of crossing it is by using bridges within the city proper, but there is also a small river terminal in the south. If we take it and have some of our troops cross the river that way, we can catch the Kyiv garrison in a pincer. The pictures from the aerial reconnaissance aren't reassuring. All forts and firing points as far as the eye can see. It's like El Alamein, but much worse. We'll need sappers, General Eisenhower, and a lot of them. I could bet you my B-17 back that Kiev is surrounded by minefields. Na, náhogy nem. Mi az, hogy? I heard their approaches to the city are very well fortified. Not to mention we'll be looking at urban fighting again. Assault guns and infantry with flamethrowers will be essential for this. We've just gotten a new shipment from Britain. I suggest you take a look. They're not perfect, but you won't find anything better for breaching enemy defenses. No, van valami új. Isten állad, van valami új. RT, Mobile Disembarkation, Tank Onslaught, Bradley Steam Play, Self-Propelled Anti-Tank Units, Strategic Bombers, nem érint, Fighters plusz 2, Soft and Hard Attack. Nem mintha sokat használnám őket arra. Supply Airdrop. Hát, de máson már nem maradt tanulni nagyon. Háj, de legyen. Ha esetleg úgy jön ki a lépés. Mennyi maradt? 280. Tanuljon meg mindenki mindent, itt már nagy vasszisztok nem lesznek. Nagyon úgy érzem, hogy most már azért vége felé járunk a kampánynak. Na nézzük a unitokat, mi minden történt. Jó van, szóval tankok terén bírunk. Szóval vannak level upok. Night Hunter. Akinek nincsen Street Fighterja, annak most már van. Öcsém, mindent is bírok. Még a tüzérségem is szintet lépett. Eszem faszom. Fire Discipline, gyerünk. Alvedör, abba a pillanatban. Pluszocskák. Ez a Rosemunde polka, ez kegyetlenül ott van a képben. Azt várom, hogy mikor fogják kidobni YouTube-ra a komplett OST-t. Kíváncsi vagyok, hogy mi van új tank. Meglátjuk. Azt mondja, Centuriókat lehet upgrade-ezni. Mire lehet Centuriókat upgrade-ezni? Super Pershingekre, mi?
Az mi ez az M26E1-es? M26E5-öseim vannak. Jobb védelem és gyöngébb támadás. Az mire jó ez akkor? Na jó, hát akkor ezeket nem bántsuk, lényeg ami lényeg. Kentúriók és ez. Gyöngébb tank, minimálisan jó lőszerjavadalmazás. Királytigrist abszolút biztos, hogy nem fogom bántani. Nézzük ezeket a meglévő T-26-osokat. Aha. Jó, hát ezeket lehet, hogy kellene. Lényegileg változás nincsen semmi téren. Úgyhogy ide mondjuk ezeket a T-26-osokat M26-osokra csak kinyögöm konvertáljuk. Így. És az IS-4-eseket pedig meg fogom venni külön. Tehát Acquire Units, Tank, megveszük a két IS-4-est. Így. Street Fighter abba a pillanatban, mert kelleni fognak. Így. És akkor nézzük. Azt mondja, hogy vannak rohamlövegeink. Milyen rohamlövegeink vannak? Isu 130-as ból van 2, ebből 3 is van, 5 tartóidőnk. Rövidebb lőtávolság, nagyobb lőszerjavadalmazás. Jobb védelem, gyöngébb közlekedés. Nem véletlenül tartóiz a neve. Nézzük ehhez viszonyítva az ISU 3-as, 130-as. Anyád. Na most itt az a bibi, hogy őnekik van overrunjuk. És ez mit tud? Fire support, howitzer suppressive long range gun, infantry support. Itt pedig high precision, fire support, howitzer suppression, infantry és earthshaker. Tehát egyik a long range, a másik a high precision. Kicsit kevesebbet mennek, de nagyobb a lőtávjuk. Többet mennek, még nagyobb a lőtávjuk, de gyöngébb a lőszerjavadalmazás. A lőszerjavadalmazást azt ellensúlyozni fogom milyen erővel. Lőszerjavadalmazással, ellenben az üzemanyag jó van, az nem annyira számít. A közlekedés jobb. Nagyobbat lőnek a szétszentség tankokra, és a védelme is jobb a tortuiznak, de akkor már legyünk egységesen ISU 130-asokkal. Így. Nézzük, hogy mi van tovább.
tovább van-e valami. Elvileg lehet a repülőgépeket is. Hát itt még mindig a Shooting Star van. Habár abból már kétféle is. Ez csak egy kicsit gyöngébb, vagyis nem is. Ez mind ugyanaz, okés. Kicsit jobb a szárazföldi támadása, meg a hajóknak. A védelme egy pöppen gyöngébb, de ez már szerintem megéri. Nézzük, a miget megéri lecserélni. Hát azt megéri mindenképpen, szegény szerencsétlen miget. Nézzük, a Messerschmittet megéri átkonvertálni. Hát a Blaster meg a Messerschmitt lényegileg ugyanaz a kettő. Úgyhogy őket áthúzzuk. És akkor nézzük, hogy bombázóink terén van-e valami újdonság, nincs. Jó, akkor itt elég komolyan összmököltünk. Úgyhogy nézzük át az equipmenteket úgy menet közben. Miért van neki scoutja, az ég megállja? Kell a francnak ennyi scout. Jó. Spaced armor, muníció, sapper. Armor, muníció, sapper. Königstiger armor. Super Pershing armor. Látom én, hogy nem úgy szuperálnak az én tankjaim, ahogy én azt szeretem. És a 130-ok. Igen, ezeknek megtoljuk az összes zsabat. Ja, már van, jó van. Őnek is van. Jó. Földerítők. Rendben. Elefánik. Armor nekik. Légvédelem. Tüzérség. Tüzérség. Gyalogság. Klasszikus. Itt van nekik M3-osok, amikor lehet M9-es is. Repülőgépek. Jó. Aircraft Radar. Bombsight. Aerial camera. Bombázó. Nagyszerű. Ezzel akkor meg is vagyunk. Hát el is költöttünk egy jó 5000 valamennyi. Jó 5000 valamennyi presztist. De úgy vélem, hogy most már azért elég komolyan állunk itt a sereggel. Hogy állunk? 23-at kapunk körönként. Ami annyit tesz, hogy még 3 egységet azért összevásárolhatnánk. Azt furcsálom, hogy itt az amerikaiakkal nincsen az, ami mindegyik brigádban szokott lenni, hogy bizonyos elért szint után a vásárolt egységek automatikusan kapnak tapasztalati pontot. Hát én itt ilyet abszolút nem látok, hogy őszinte legyek. De itt van.
azt elfelejtettem, mert itt van egész a legalján. Hülye! Hülye vagy széltolod, mindegy, jó van. Most ezért már újra nem fogjuk indítani, hanem csapjunk bele, nézzük, hogy mi vár itt ránk. The Russians have to be hard at work making their own atomic bomb. We need to win this war before they drop one on us. We must keep a cool head. I'm sure our forces will take Moscow before the Russians develop a working device. Not at the current pace. Ukraine must have plenty of scenic routes, since Field Marshal Montgomery seems to be taking them all. If I know anything at all about Sir Bernard, there must be good reasons for the delay. A preventive atomic bombing could end this in short order. One cannot build freedom and democracy on a bed of radioactive ash. We must trust in our democratic army, not our bombs. Now is not the time to lose our nerve. And yet there are now more Americans fighting in Europe than the entire Commonwealth. If the British keep dragging their feet, America might be forced to take the initiative. Take the initiative and do what? Pray tell. Gentlemen, I found our man to lead Russia, Georgy Zhukov. The Soviet Marshal of Victory and a good friend of mine, Zhukov fell into disfavor after the war's end, and was made a glorified lawman in Odessa. Recently, Zhukov has been reinstated as a commander against us. Looks like Mr. Stalin wants Georgy to pull his foot out of the fire twice. We must convince Georgy that, unlike Joe Stalin, we keep our given word. He is no fool, and he might just switch sides. The people love him. If he defects, who knows how many Red Army units might join him? Have you managed to contact him? No. Zhukov is leading the defense of Kiev and refuses to negotiate. Therefore, our only chance to have a talk with him is to take him alive. This battle will be tricky enough without having to kidnap a Soviet field marshal. We need more time to prepare. We've only got until mid-autumn at best, before the weather turns most of the roads into sludge. For once, Montgomery, you'll have to pick up the pace. Everything I do is to ensure good men don't get killed needlessly. And rushing onto a fortified city like Kiev is a slaughter in the making. I understand your concern. By God, I do. But either we grab Zhukov and get him on our side, or we will have to fight for every inch of Soviet soil. It could take decades. Imagine how many good men will die then. I see your point. Na nézzük a térképet, azt tessünk segre. Gentlemen, No. we have quite a task ahead of us. Kiev is one of the most important Soviet cities, both economically and ideologically, and the Bolsheviks have turned it into a veritable fortress. After 7 years of war, calling a city a fortress rings a little hollow, don't you think? Is there a single one that hasn't been taken at least once? Yes, the one called Moscow. And we'll be testing its strength firsthand very soon, so there's no call for sarcasm. If General Marshall thinks those fortifications will give us trouble, we better keep our wits about us. Fortifications are the least of our worries. The river Dnieper might prove a much bigger obstacle for us, especially if the Reds decide to blow up the bridges. They will not. Explain, Sir Harold. Why not? The Soviet defeat in western Ukraine hasn't gone unnoticed. The local Ukrainian nationalists have been emboldened and decided to strike. The head of MI6 reports that the bridges have been rigged with explosives, but the pro-Western rebels in the city will sabotage the operation when we enter Kiev. And if they don't, we'll be stuck watching the Soviets fortify the eastern riverbank. If so, we'll have to organize an assault crossing. But let's do triage and deal with the problems as they come. Right now, we have more immediate concerns. Field Marshals Alexander and Montgomery will lead the strike from the west, while General Bradley's forces advance from the southwest. Our priority task is to break through the defenses of the Kiev fortified district.
The vanguard will have to smash the fortifications on the way to Kiev and make the advance easier for the forces in the rear. Our second task is to capture the approaches to Kiev and the city itself. To that end, we take Fastiv, Bishev, Pilipovichi, Buzova, Vasilkiv, Malovilshanka, Gorokhova, and Ukrainka. As for Kiev, to control the entire city, we will need to capture its principal transport hubs on both riverbanks, the southwestern, western, northwestern, northeastern, and southeastern ones, as well as the administrative center of the city. On the eastern bank of the Dnieper, we must take Kyiv, Boryspil, and Gogolev to put our first line of defense further away from the city. We must reach Moscow before winter, so there is no time for delays. I know this operation looks like a tough case, but we haven't had an easy day since this war's begun. Now, let's show the commies how the armies of the free world can fight. Gentlemen, Godspeed. Édes anyád borogasson ecetes uborkával. Jó van, ez legalább relatív szolid kép. Jó. Nézzük csak. Probléma az itt lesz. Mert hogy az összes átkelő itt van fönt. Azt akkor mit csinálok a déli átkelésekkel? Van egy nekem ez az Airborne Division-öm, az Army Rangerök, Fighting the good fight, yes, sir. lekapcsoljuk az ejtőernyőiket, és akkor már is tudnak paratrooperként funkcionálni. Ez nagyon jó. The glamorous elites are here. Swift and deadly. Kitűnő. És akkor azt fogjuk csinálni, hogy valahogyan ezeket a srácokat, hol van nekünk röpterünk? Itt van nekünk röpterünk, ami természetesen Pliszkére van foglalva. Ezeket a srácokat valahogy el kell juttatnunk a folyónak erre a partjára, hogy el tudják foglalni ezt a kikötőt. Mert ameddig a többiekkel mink áttörünk, azzal nincsen baj. A fő vonzály az ez lesz itt, ez az átkelés. Na de hát ez egy még a létező legkisebb problémánk. Egyenlőre csapjuk ki a jó népet. Tank crew awaiting orders. Csillogjanak azok a páncélok. Stars and stripes forever. Ennyi. Shock and awe. Where do you need us? Meg ide lentre még egyet. Bár itt már van 1, 2, 3, 4, meg van amolyan is, úgyhogy még egyet inkább ide. Egy isút ide, egy másikat
ide. És még egy isut ide. Földerítők ide egyet. Hát középen itt van földerítő? Van itt egy Wolfhoundom. Igaz, itt is van. Mit tudom én, kirakunk ide egyet. Egy elefánt ide. Egy másik elefánt ide. Hát a légvédelmet nyomjuk be középre. No keeping the lid on us. Az izécsét. Azt ide. Guns of freedom! T92-est ide. T93-ast lentre valahova. Nagyszerű. A rangereket pedig hagyjuk egyenlőre a 5 by rezervában. 5. Egyelőre a gyalogságot hagyjuk a rezervában, mert úgy vélem, hogy szükség lesz rájuk az folyón történő átkeléshez. No, majd meglátjuk. Jó. And deploy. Hinnye, de vagytok ám. Van még szerencsé, hogy java része csak ilyen tankcsapdákok, meg aknamezők, meg mit tudom én, micsodák, amikkel úgy megyünk át, mint kés a vajon. Nem kellene, hogy akármilyen szintű gondot jelentsen. Ugyanez vonatkozik a lenti frontra is, itt is. Hát jó van, itt azért vannak egységek, de az első vonalat itt is passzív védelem jelenti meg egy mocsár. Jó. Kés, fiúk, lányok és egyéb váltónemű LootMastaZ követők, ennyi voltunk akkor mára ezzel a stratégiai fázissal. A következő videóban megyünk és éjjel kapjuk Kijevet. Nem hiszem, hogy akármilyen szintű komoly ellenállást tudnának tanúsítani az egységeimmel szemben. Szerintem le fogjuk őket darálni, mint a nagyok. Oké, fiúk, lányok és egyéb váltónemű LootMastaZ követők, tényleg akkor ennyik voltunk mára. Én még mindig széltoló vagyok, ti pedig továbbra is vigyázzatok egymásra, magatokra, mindenkire, és találkozunk a következő videókban is. Na, szevasztok!